Amikor a sarkvidéki tengereket beborítja a jég, a fókák lyukakat rágnak a frissen kialakult jégpáncélba, így ezeken a nyílásokon keresztül kidughatják órukat a levegőbe. Ahogy a jég vastagodik, a fókák állandó rágcsálással tartják nyitva ezeket a légzőnyílásokat, és olykor társaikkal is megosztják. Kihasználják a jég természetes repedéseit is, valamint a kidomborodó jégpáncél alatti levegőzsebeket. Azt viszont még ma sem tudják pontosan, hogy a merülésből visszatérő fókák hogyan találják meg légzőnyílásaikat, de mivel ez éjszaka sem okoz nekik gondot, valószínűnek tartják, hogy a denevérekhez hasonlóan hangvisszaverődés alapján tájékozódnak. Nappal pedig feltehetően ezek a nyílások valamivel világosabb foltoknak látszanak a jégpáncélon. A legtöbb fóka akár 20 percig is kibírja a vízben lélegzetvétel nélkül, és ez alatt több száz méter mélyre is merülhet. Egyes kaliforniai oroszlánfókák, amelyeket arra tanítottak be, hogy a víz alól különféle tárgyakat hozzanak fel, 150 méternél is mélyebbre merültek. A búvárkodás bajnokának azonban az északi sarkvidék körzetében élő Weddell fókát tartják. Ezek a példányok csaknem egy órán keresztül is képesek a felszín alatt maradni, és a testükhöz erősített mélységmérők tanúsága szerint eközben 550 méternél is mélyebbre merülnek. Emlősök lévén a fókáknak is szükségük van levegőre, a vízben való légzés képességét viszont még nem sikerült elsajátítaniuk. De akkor hogy lehet az, hogy olyan sokáig kibírják a víz alatt? Nos, a fókák vérében mintegy 5-ször annyi oxigénszállító fehérje van, mint az emberi vérben, ami azt jelenti, hogy az állatok jelentős mennyiségű oxigént visznek magukkal a víz alá. A mélyben szívverésük percenként 15-re, vagy akár ez alá is csökken, így jóval kevesebb oxigénre van szükségük. Merüléskor testhőmérsékletük is alacsonyabb lesz, és ami talán a legfurcsább, mielőtt a víz alá merülne, a fóka szinte az összes levegőt kifújja a tüdejéből. Ennek magyarázata a halálos keszonbetegség megelőzése lehet, amely akkor következik be, mikor nagyobb nyomású térből a fóka túl hamar ér kisebb nyomású helyre. Írjátok meg egy kommentben, hogy ti hány másodpercig bírjátok ki egy levegővétellel. A következő videóban találkozunk, sziasztok!